Egy hete ismertük meg egymást, egy hétig voltunk együtt, 5 perc után már éreztük egymás minden rezdülését, és tudom, hogy holnaptól már mással lesz, más tesz boldoggá. Róla van szó. Tudom, hogy nem bántam vele túl finoman, de elsősorban az erdei utakat, a kavicsos dózerutakat szereti, és ezt meg is adtam neki. Ott semmi hátrányát nem éreztem, hogy nem Montival voltam. Teljesen stabil volt a homokos, kavicsos és a kemény földutakon is, de feszegettem a határait. Ezen a Kőhegy alatti úthoz vezető úton lefelé Montival lehet gurulni egy 50-es tempót, tehát a látszat ellenére ez egy eléggé szompos emelkedő. Arra voltam kíváncsi, hogy az 1x12-esnek az áttételei elegek ehhez. Innentől lesz igazán érdekes a történet, mert azután jön egy-két meredekebb szakasz. Végre itt van a sorompó, így van alibim leszállni. Már hiányzott ez a 3 lépés pihenés. Kőhegy, szikrázó napsütés, a bringa még tart. Az áttételek elfogytak, magyarán éppen kitekerhető volt ezzel az 1x12-vel ez a köves emelkedő. Úgy gondolom, hogy Kőhegy bármelyik irányból túl van azon fölfelé és lefelé is, amit egy gravel bringának szánnak. Hát most nem fogok itt 50-nel menni lefelé, mint Montival, de lássuk, azért halálfélelmem sincs. De óvatosan bőven bevállalható ez az út. Kíváncsi voltam, hogy milyen túrabringának, mennyire áll jól neki a kormánytáska, ezért kipróbáltam egy ultrafutó kíséréséhez a Balaton körül. Sikerre vittünk vele egy egyéni futót a 200 km feletti távon. A kormánytáska könnyen felszerelhető, köszönhetően az egyszeres váltásnak és a rejtett bóvdenezésnek. Túrabringának egynapos túrákra tökéletes választás. A Kellis út a sportosabb vonalat képviseli a gravel bringák között, talán nem véletlen, hogy a honlapjukon is az országúti kategórián belül van a gravel, és ennek az az egyik jele, hogy az első villán nincsenek rögzítési pontok, de hátsó csomagtartót fel lehet rá szerelni, és az alsó csövön is van 2 furat. És amíg az alsó csőnél és a váznál tartunk, az egyik barátom, amikor meglátta a bringát, azonnal elkezdte keresni az aksit, mivel ennek egyrészt az az oka, hogy gyorsan mentem a biciklivel, másrészt pedig az, hogy meglehetősen masszív a bringának a középső része. És a 2 dolog össze is függ, a gyorsaság és a merev középrész, hiszen itt kell a bringának merevnek lennie ahhoz, hogy a hajtás hatékony legyen. Messziről csak egyszerűen feketének tűnik a váz, de ha közelebb megyünk, akkor láthatjuk, hogy ez a Kellisnek a fenyvesekkel vadregényes váza. Petőfi valószínűleg nem lájkolná, de nekem kifejezetten tetszik. Kipróbáltam hegynek felfelé is a biciklit. Itt elsősorban az egyszeres váltásnak a határai érdekeltek. Síkon a 40-es nagytányér a 10-42-es hátsó sorral szerintem egy tökéletes választás. Sokkal jobb, mint a trekking bringákon a 48-as vagy akár 53-as nagytányér, amit senki nem fog kitekerni, főleg azoknak a bringáknak a vásárlói közül. Hegyről lefelé, tehát dobogókról mondjuk lefelé, még bőven rá lehet tekerni 45 km/h-nál. Aki nem tudja kitekerni ezt az áttételt, az a nehezebbet sem fogja tudni, de az igazi kérdés az, hogy egy 20 km-es emelkedőn elég az a hátsó sor, ami a 40-es nagytányérhoz párosul. A dobogókő felé, hogyha ezen az emelkedőn elég az áttétel, akkor valószínűleg végig elég lesz.
Linki, azaz Pilis-Szentkereszt fele is maradt még 2-3 áttételem. Ennél keményebb áttételeben szoktam feljönni, tehát ez inkább az én formámról árulkodik. De maradt egy fokozat, és összefoglalva azt mondhatom, hogy aki csak ilyen 3000 kilométereket teker egy évben, annak lehet, hogy kevés lesz ez az áttételtartomány. Viszont aki 5000 km felett szokott egy évben teljesíteni, annak valószínűleg, amire ez a bringa ki van találva, arra bőven elég lesz neki ez a hátsó sor ezzel a 40-es nagy tányérral. Ha kell mondanom 3 dolgot, ami nem tetszett, akkor a legelső a bringának a neve, mert a Kellys marketingesei találtak egy olyan szót, amit másképp ejtenek az angolok, az amerikaiak, és rajtuk kívül senki nem tudja, hogy mit jelent. Tehát ezt egy elég erős melléfogásnak érzem. A második dolog, ami nem nyerte el a tetszésemet, hogy a kormányon nincsenek semmiféle vonalak. Így nagyon nehéz beállítani, hogy középen legyen, és ha kicsit állítgatni akarom a szögét is, ilyen memóriából kell megoldani, nincs mihez viszonyítani, de végülis ez az első napnak a problémája. Utána ezzel már nem lesz gond. És a harmadik dolog, ami nem is a nem tetszett, hanem nem tudok mit mondani róla, az a nyereg. Évek óta a Kellys szútokat egy olyan nyereggel szerelik, ami kísérletesen hasonlít egy fiziknyeregre. Mivel nekem túl kellett élnem egy Balatonkört lépésben, ezért föltettem inkább egy olyan nyerget, amin már olyan 70-80 ezer kilométert eltöltöttem, így nem kockáztattam. A 2 nyeregnek egészen más a profilja, az eredeti nyerge majdnem egy folyamatos ív, amit én föltettem, az pedig egy sík karbonlap egy kis letöréssel, ha egyszerűsíteni akarok. Valószínűleg nincs gond ezzel a nyereggel, hiszen akkor nem ezzel árulnák évek óta a Kellys gravel bringákat. Nyilván bele lehetne menni a részletekben, hogy elől-hátul átütőtengely, nyilván tárcsafék. Tehát az összbenyomásomat nem az alkatrészek felsorolásával vagy minősítésével tudnám legjobban összefoglalni, hanem inkább azzal, hogyha arra kellene válaszolnom, hogy szeretném-e visszaadni ezt a biciklit, akkor a válasz egyértelmű az, hogy nem. Megtartanám.